Tisztelt Országgyűlés, soron következik a miniszterelnök megválasztása. Az alaptörvény első cikk második bekezdésének F pontja és a 16-os cikk 3-as bekezdése alapján dr. Súlyog Tamás köztársasági elnök Magyar Pétert javasolta miniszterelnöknek. Az erről szóló javaslatot S/12 számon az informatikai hálózaton megismerhetik. Tisztelt Országgyűlés, az alaptörvény 16. cikk 4. bekezdése alapján a miniszterelnök megválasztásához az országgyűlési képviselők több mint felének szavazata szükséges. A miniszterelnök a megválasztásával hivatalba lép. Kérdezem a tisztelt Országgyűlést, megválasztja-e Magyar Pétert Magyarország miniszterelnökének? Kérem, szavazzanak most! Kimondom a határozatot. Az Országgyűlés 140 igen szavazattal, 54 nem ellenében és 1 tartózkodással Magyar Pétert Magyarország miniszterelnökének megválasztotta.